Hans Christian Andersen, a kis gyufaárus lány. Kegyetlen hideg volt, hullott a hó és már sötétedett. Az esztendő utolsó napját mutatta a naptár. A kemény hidegben egy szegény kislány járta a sötétedő utcákat, hajadon főtt és mezít láb. Amikor elindult hazulról, még volt papucs a lábán, de annak nem sok hasznát vette. Mert a papucs nagy volt. Igen nagy. Az édesanyja hordta valamikor. És ahogy két arra vágtató kocsi elől a járdára ugrott, egyszerre maradt le a lábáról mind a két papucs. Az egyikkel egy suhan szaladt el, azt mondta, majd bölcsőnek használja, ha megházasodik. A másikat pedig meg se találta a szegény kislány. Mezit láb járta az utcákat, és kicsi lábát kékre-vörösre csípte a kegyetlen hideg. Rongyos kis kötényét összefogta, egy halom kénes gyufa zörgött benne, egy skatuját meg a kezében szorongatott. Egész álló nap hiába kínálgatta a portékáját, egy szál gyufát se vettek tőle, és alamizsnát se adott neki senki. Éhesen és hidegtől reszketve vánszorgott tovább. Szívszakasztó látvány volt szegény. Csillogó hópelyhek tapadtak szépen göndörödő hosszú szőke hajára, de nem is gondolt vele. Az ablakokból ragyogó világosság és sült liba pompás jószaga áradt ki az utcára, hiszen ünnep volt, szilveszter este. A szegény kis teremtésnek folyton csak ez járt az eszébe. Behúzódott egy zugba, egy kiszögellő ház sarka mögé, s maga alá húzta csupasz lábát. Ott még jobban didergett, majd megvetette az Isten hidege. De hazamenni nem mert, hiszen egész nap egy garast se keresett, s az apja biztosan veréssel fogadná. Különben otthon se jobb. Padlásszobájukban farkasordító hideg van. A tető hasadékain besűvít a szél. Hiába tömték be szalmával, meg rongyal a nagyobb réseket. Már egészen meggémberedtek a kis ujjai. De jó lenne egy szál gyufa, csak egyetlen szál. Ha kihúzna egyet a skatujából, oda dörzsölni a falhoz, meggyújtaná, a lángjánál megmelegíthetné a kezét. Végre rászánta magát, s meggyújtott egy szálat. Milyen vidáman sercent, s hogy lobogott a lángja. Fényes volt és meleg, mint a gyertyaláng. A kislány boldogan tartotta fölébe a kezét. Csodálatos láng volt az. A szegény kis gyufaárus lány úgy érezte, mintha szép, résztetejű, réscsövű kályha előtt ülne. Olyan jó volt nézni a tüzet. Olyan jó esett melegedni mellette. Már a lábát is kinyújtotta, hogy átjárja a meleg, de abban a pillanatban kilobbant a gyufaláng. Eltűnt a vaskályha, s a kislány ott ült a hideg falszögletben, egy gyufacsonkkal a kezében. Elővett egy másik gyufát, meggyújtotta. Odahult a fény a falra, tenyérnyi világosságot vetett rá, és azon a helyen átlátszó lett a fal, mint a tiszta üveg. A kis gyufa árus lány bepillanthatott a szobába. Hófehér terítővel letakart nagy asztal állt oda bent. Finom porcelán edények csillogtak rajta, és a közepén aszalt szilvával meg almával töltött sült liba illatozott. S ami a legcsodálatosabb volt, a sült liba egyszer csak kiugrott a tálból, s késsel villával a hátában bugdácsolva indult a kislány felé. De jaj, megint ellobbant a gyufalángja, s nem látszott más, csak a puszta hideg fal. Újabb gyufát gyújtott.
Fényénél gyönyörű szép karácsonyfát látott, még szebbet, még ragyogóbbat, mint amit karácsony este a gazdag kereskedő szobájában, amikor belesett az üvegajtón. Ott ült a fa alatt, s nézte a száz meg száz gyertyát az ágak hegyén, a torka díszecskéket, amiket eddig csak kirakatban látott. Már nyújtotta a kezét, hogy levegyen egyet, de akkor megint kihunyt a cseppláng. És a sok karácsonyi gyertya lassan a magasba emelkedett, föl, egészen az égig, s ott csupa tündöklő csillag lett belőle. Egyszer csak kivált közülük egy, s lehullott. Ragyogó fénycsíkot hasított az égre. Valaki meghalt, mondta a kislány. Emlékezett rá, hogy a nagyanyja az egyetlen, aki jó volt hozzá, s aki már régen meghalt, egyszer azt mondta. Valahányszor lehull egy csillag az égről, egy lélek áll az Isten színe elé. Megint oda dörzsölt egy szárgyufát a falhoz, s egyszerre nagy világosság támadt körülötte. A tiszta fényben ott állt rég halott nagyanyja, és szelíden, hívogatóan nézett le kis unokájára. Nagyanyó! Kiáltott fül a kislány. Nagyanyó, vigyél magaddal! Tudom, hogyha itt hagysz, hagyufa végig ég, eltűnsz, mint a meleg kályha, meg a sült liba, meg a gyönyörűséges, szép karácsonyfa. Ne hagyj itt, nagyanyó! És gyorsan a falhoz dörzsölt egy egész csomag gyufát, hogy marassza a kedves nagyanyót. A sok gyufa olyan fényes eget árasztott, mintha nap sütött volna. A nagyanyó sohasem volt ilyen szép, ilyen erős. Karjára emelte a kislányt, s felemelkedett vele. Magasra, igen, magasra, ahol nincs hideg, éjség, félelem, ahol csak öröm van és fényesség. A hideg reggelen ott találták a kisgyufa áruslányt a házszögletben. Kipirult arca, mosolygott, de élet már nem volt benne. Megfagyott a csodákkal teli éjszakán. Ott feküdt a halott gyermek új esztendő reggelén. Körülötte egy halom gyufás katuja, és sok-sok elégett gyufaszál. Melegedni akart szegényke, mondták az emberek. Nem tudta senki, mennyi gyönyörűséget látott, s milyen fényesség vette körül, amikor nagyanyja karján mindörökre elhagyta ezt a sötét világot.